Sziasztok! Köszöntelek titeket újra itt a csatornámon, én Zsuzsa vagyok, és ez a Megcsinálod Anyuci. Arra gondoltam, hogy ebben a videóban bemutatok nektek néhány képkockát a januári hónapomról, arról, hogy milyen házi munkákat végeztem. Lesz benne egy kisebb kis bevásárlás is, és közben pedig informálok mindig titeket arról, hogy mit csinálok éppen, mit miért csináltam, úgyhogy ha kíváncsiak vagytok, akkor tartsatok velem ebben a videóban is. Na sziasztok! Arra gondoltam, hogy megmutatom nektek gyorsan, hogy mit rendeltem a Tesco-ból. Nem kellett sok minden, ahhoz képest, hogy milyen szokott lenni egy havi bevásárlásunk, mert december végén még a Lidlben is voltunk vásárolni, az ünnep előtt, vagy a két ünnep között már nem is tudom, talán a két ünnep között, de elég sok minden volt, ami teljesen elfogyott, és utána kellett pótolni, úgyhogy ezt rendeltem most, illetve ma tortát sütök, úgyhogy amiatt is feltétlenül rendelnem kellett, mert máshogy nem tudtam hozzájutni mascarponéhez, vagy hoz, és akkor úgy voltam vele, hogy akkor már megrendelem azokat a hiányzó termékeket is, amikre amúgy is szükségünk van. Úgyhogy kezdem is innen. Rendeltem egy zsugor szénsavas ásványvizet, általában ez a palacsinta miatt szokott kelleni, és már elfogyott, úgyhogy vettem egy zsugorral. Vettem egy 5 literes olajat, ezt inkább csak az olajsütőben szoktam használni. Ha valami olyasmit használok, vagy olyasmit sütök, amihez kevés olaj kell, azt inkább olívaolajjal szoktam sütni. Például, mint a tojás, vagy hogyha egy kis hús alá kell, de hogyha ilyen halat, vagy bundázott, panírozott húsokat sütök, akkor, vagy ugye sült krumplit csinálok, akkor azt ilyen olajjal szoktam sütni. Van itt 2 csomag cukor, van egy pizzaliszt, és 5 kg Tesco buzafinom liszt. Egész jó minőségű ez a liszt. Úgyhogy én teljesen meg vagyok vele elégedve, de az ünnepben összesen vagy egy fél kilónyi lisztem maradt, úgy elfogyott a lisztem, úgyhogy mindenképpen vennem kellett, de szeretnék rendelni a Szabó Malomtól nagyobb mennyiségben lisztet, mert próbáltam a tavaly a lisztjüket, és hát őszinte leszek veletek, nem nagyon lehet összehasonlítani más lisztekkel, mert kimagaslóan jó minőségű az ilyen bolti lisztekhez képest, úgyhogy szerintem onnan fogok venni nagyobb mennyiségben lisztet, kenyérlisztet is, meg finom lisztet is. Aztán van itt 2 csomag fagyasztott áfonya, és 2 csomag egész zöld bab, tehát nem vágott. Ezt párolni szeretném így húshoz, köretnek, meg rizshez, tudjátok, finom. Aztán van itt 2 csomag spagetti a gyerekeknek, mert nálunk spagetti nélkül megállna az élet. Nagyon-nagyon jó árban volt az édes burgonya, és nagyon szeretjük. Ebből is most vettem többet, azt hiszem, hogy 400 valahány forint volt egy kiló. Amúgy 1000 forint szokott lenni, vagyis hát 999. Úgyhogy ez nagyon-nagyon jó árban volt. Aztán van itt egy kis sárgarépa, petrezselyemgyökér, sütnivaló, sárga burgonya és narancs. 2 doboz tejföl, van itt füstölt főtarja, és hát most látom, hogy felszeletelték. Jaj, na mindegy. Hát igen, ez nem tudom, hogy lehetett-e jelezni, de egyébként nekem ez egészben kellett volna, mert főzéshez akartam használni, na mindegy. Van itt egy kis császárszalonna, van itt 2 csomag vitaminpaprika, vagyis nem, kaliforniai, bocsánat, mixben, most ebben nincs sárga. Van egy jégcsapretek, 2 kígyóuborka, karalábé, jégsaláta, lilahagyma, egy pár darab, 2 darab naturvajkrém, narancs ide gurult egy, hoppá. Aztán van itt egy mascarpone, ami miatt indult ez az egész rendelés. Sajnos nem tudtam venni
magas zsírtartalmú habtejszínt, és mindig mascarpone-val szoktam feljavítani az állagát, és úgy képzeljétek el, hogy itt a településen sehol nem kaptam mascarpone-t, úgyhogy ez van. 2 csomag, vagy hát 4 csomag sült krumplifűszersó, és 1 Maggi kocka. Ritkán, de néha szoktam használni ilyen leves kockát. Úgyhogy ez mivel már elfogyott, ezért vettem egyet. Aztán van itt 2 csomag sósmogyoró, és nagyon-nagyon megszerettem a Tesco saját márkás sósmogyoróját, sokkal jobb, mint a Lidl márkájú, saját márkás. Van itt 3 csomag só, mert ebből is az utolsót borítottam ki a tárolóba, és az sem most volt. És van 3 csomag túró, 2 csomag zsírszegény és 1 csomag félzsíros. Ez turmixba is, vagy nem tudom, lesz túrógombóc is, majd meglátjuk, de a túró az el szokott fogyni. És most vettem egy ilyen kis kolbászféleséget, hát megkóstoljuk, nem tudom, azért is csak egyet vettem, tudom, hogy kevés, de gondoltam, hogy előbb megkóstoljuk, mert nem akartam egyszerre többet, ha esetleg nem ízlene, akkor mit csinálunk vele. És akkor van még itt egy panírmorzsa, nagyszemű tarkabab, meg gersli, és egy kávékrémpor. Na most a bab meg a gersli az egy ilyen hamis sólethez kell, meg amúgy a füstölt tarját is ahhoz akartam felhasználni, meg hát valószínűleg fel tudom így is használni, de hát jobb lett volna, ha kockázom, nem pedig ilyen vékony csíkokra vágom, mert ilyen úgy szoktam csinálni ezt, de lehet majd megmutatom videóban, hogy hagymát pirítok, arra megy az előzőleg, nyilván azt fűszerezem, paprikakrém, egy kis paradicsom, vagy paradicsom püré, ami van otthon, és meg fokhagyma, áttört fokhagyma, és akkor erre megy az előzőleg beáztatott bab, a füstölt hús, illetve a szintén előre beáztatott gersli, vagy hántolt árpa, ki hogy ismeri. Mi egyébként mindig úgy hívtuk, hogy burizs, és ezt egy ilyen több mint 1 óra hosszán keresztül főzzük ilyen jó kis szaftos, nem tudom másképp mondani nektek, ilyen nagyon-nagyon jól összepuhulnak az ízek benne, meg az egész minden, ugye az árpa is, meg a bab is, meg minden. És én erre még szoktam csinálni egy tejfölös habarást, hogy egy kicsit lágyítsak az ízeken, úgyhogy azért is vettem most ezt, és hát ennyi az egész. A szállítással együtt fizettem 38.051 forintot, úgyhogy ennyi. Természetesen ebben a videóban nem az egész hónapomat láthatjátok, hanem tényleg csak 1-2 vagy 3 napomból néhány felvételt, de szeretnék egy olyan videót is mutatni nektek, ahol tényleg a háziasszony főszerepében vagyok, és ez kapóra is jött nekem, hogy pont tortát is kellett sütnöm, illetve amit a videó elején láttatok, hogy beáztattam a csicseri borsót, ezt már egyszer csináltam így, és nagyon-nagyon bejött nekünk, hogy egy nagyon mennyiségű csicseri borsót egyszerre megfőztem, és aztán kihűlést követően lefagyasztgattam kisebb tasakokban, mert nagyon-nagyon szeretjük a csicseri borsót, egyébként egy nagyon-nagyon jó növényi fehérjeforrás, meg az íze is nagyon jó, nekünk nagyon bejön, de szerintem a konzervben elég drága, és nekünk ugye sok kell, mert sokan vagyunk, ugye beszéltem nektek már többször is, hogy szeretek, amint csak tudok takarékoskodni, és mivel nagy fagyasztóládánk van, ezért nekünk nagyon megéri így, hogy nagyobb mennyiséget főzök meg. Úgyhogy szerintem ez egy jó tipp. Egyébként szerintem ezt mással is meg lehet csinálni, akár babbal, vagy amit még gyakrabban használtok, de mivel nálunk a csicseri borsó volt egy ilyen kardinális kérdés, hogy akkor azzal mi legyen, ezért én ezzel alkalmazom ezt a módszert. Általában mindent a mosogatógépben szoktam mosogatni, amit lehet. Viszont, hogyha látom
hogy sokkal több mosogatnivaló lesz aznap, mint amennyi befér a mosogatógépbe egyszerre, akkor vagy kétszer indítok mosogatógépet, vagy pedig, hogyha nem tölti meg kétszer is a mosogatógépet az edény, akkor el szoktam napközben kézzel is mosogatni azokat, amiket vagy nem nagyon szoktam berakni a mosogatógépbe, vagy nem szívesen teszek bele, vagy pedig nem is lehet beletenni. Például az ilyen tapadásmentes serpenyőket azért nem szoktam, mert bár be lehetne tenni, de én azt vettem észre, hogy sokkal hamarabb tönkre mennek a bevonatok ezeken a serpenyőkön, és mivel itt egy viszonylag drága serpenyőről beszélünk, hát óvom, ahogy csak tudom, illetve én fát soha nem szoktam belerakni, volt már, hogy megjártuk, mert a férjem nem tudta, hogy nem lehet, beletette, és akkor teljesen kifakult például a fakanál, vagy a késnek a fogantyúja, vagy például, vagy nem a fogantyúja, hanem a nyele, vagy például régebben, amikor még nagyon-nagyon zöldfülű voltam a kezdetek kezdetén, még egy favágó deszkát is beleraktam, egy bambuszt, hát szerintem nem kell elmondanom, hogy nézett ki a programnak a végére, úgyhogy én ezeket nem igazán szoktam beletenni. A férjem, mikor itthon van, akkor általában én szoktam neki készíteni a reggeliét, aztán itt hazajött, és készült a szokásos kis rántottája, most egész tojásokkal, mert egyébként azt mondtam nektek, hogy nagyon sokszor a tojásoknak a felének, legalább a felének csak a fehérjét szoktam belerakni neki, de most egészben, közben meg itt kortyolgattam a kis energia italomat, hát a kávét. Aztán Peti is itt lebzselt körülöttünk, akkor itthon volt pont betegség miatt, ez még január elején készült, ez a napi felvétel. Nagyon szeretjük a gyümölcsöket, de néha van olyan is, amikor azt látom, hogy nem fogy úgy egészben, akkor össze szoktam dobni belőle egy salátát, és akkor úgy pikpak megesszük, majd fogjátok látni, hogy én tettem rá egy kis natur görög stílusú joghurtot is, meg egy kis datolja szirupot is, és úgy fogyasztottam. A kicsinek is nagyon íz lett, de egyébként nem jellemző, hogy gyümölcssalátát csinálnék, mert elfogy amúgy is a gyümölcs. Valamikor csak gondolok egyet, és előveszek egy almát, felcikkezem, mert úgy egészben mondjuk nem jut eszébe a gyerekeknek, hogy egyenek egy kis almát, de mikor látják, hogy én is eszem, és ott van felcikkezve az asztalon, akkor már rögtön mindenkinek kell. Úgyhogy ilyen cselekhez szoktam folyamodni. Nem tudom nálatok, hogy van ez a dolog. Szeretik a gyümölcsöt a gyerekek, vagy megeszik anélkül, hogy mondanátok. Nálunk nagyon-nagyon gyümölcsösek, a gyerekek nagyon szeretik,
és nagyon sokszor az az első, mikor hazajönnek az iskolából, óvodából, hogy egyenesen a spájzba rohannak, és akkor tudják, hogy mindig van itthon vagy egy kis mandarin, vagy alma, vagy narancs. Banán az mindig van itthon, tehát az már annyira szokásossá vált nekik, hogy ahhoz nem mindig nyúlnak, de mondjuk, ha friss a banán, amikor még nincs megbarnulva, mert nekik az nagy probléma, ha meg van barnulva, én meg akkor jobban szeretem, főleg turmixba akkor finomabb, meg palacsintába édesítőszerként. Egy újabb rövid mosogatás után összeszedtem a száraz ruhákat is. Említettem nektek már a múltkor is, hogy nagyon-nagyon bevált nekem ez a módszer, hogy úgy szárítom a ruhákat, hogy egy ilyen 45-50 percnyire beteszem mosás után a szárítógépbe, de nem szárítom még csak félszárazra sem, hanem csak addig hagyom a szárítógépben azt az adag mosást, amíg át nem melegszenek újra a ruhák, és nem mondom, hogy nem lesznek egy kicsit szárazabbak, de még nagyon-nagyon nedvesek, és ezáltal nagyon-nagyon szép simán száradnak meg a szárítón. Aztán utána kicsit csillával egyeztettünk, a csigalakos csillával készülünk nektek valamire, majd fogjátok hamarosan látni, remélem, hogy tetszeni fog nektek. Aztán jöhetett egy gyors ebéd, egy tényleg nagyon gyors ebéd, mert aznap tényleg nagyon sok mindent kellett csinálnom, nem is mindenről készült felvétel. Turós tésztát főztem. Fogjátok látni, hogy főzöm a turós tésztát, és kíváncsi vagyok, hogy ti hogyan készítitek. Én úgy szoktam csinálni, hogy megfőzöm a tésztát, hát nyilván jobb lenne házival, de erre nem mindig van lehetőség, sőt, én inkább boltit szoktam erre használni, és aztán füstölt szalonnát szoktam jól apróra vágni, kipirítom, és előbb a szalonnával és a zsírjával keverem össze a tésztát, aztán megy hozzá tejföl, túró és só, és mindig ugyanannyi túrót használok, amennyi száraz tésztát főzök meg. Tehát egy fél kilónyi száraz tésztához én egy fél kiló túrót szoktam tenni, és ez az arány nekünk, ez vált be a legjobban. Itt közben mutattam nektek, hogy a csicseri borsó milyen szépen megduzzadt. Hát az elején láthattátok, hogy milyen vízaránnyal volt a tálban a száraz csicseri borsó, ahhoz képest a duplájára szívta magát, tele van a tál vele, de előbb hozzákezdtem a piskótához. Lacikának épp születésnapja volt, ő a második gyermekünk, és januárban, ebben a hónapban már 7 évet töltött. Tiszta nagyfiú lett, nem is hiszem el, hát most született még mindegyik, és annyira nagyon-nagyon-nagyon szalad az idő, és az iskolába is vitt tortát, úgyhogy most egy dupla adag bebeféle olajos piskótát sütöttem, és ahhoz egy dupla adag krémet is, tehát egy dupla tortát csináltam, hogy elég legyen majd az iskolában mindenkinek. Itt közben meg már oda tettem főni a csicseri borsót, és amikor felforr, akkor én leszoktam habozni a tetejét. Közben ellenőriztem a piskótát, mert mivel duplán sütöttem, ezért sokkal nagyobb átmérőjű karikában csináltam, de nem voltam biztos a sütés idejében, úgyhogy folyamatosan ellenőriztem egy ilyen 50 perc után. Aztán gyorsan összekaptam a kanapét, mert ott az előző kis beszélgetésünk után el is vittem a kicsit aludni. Aztán még aludt, én teljesen beindultam, hogy amit csak tudtam, akkor abban az alvási időben érkezzek megcsinálni, mert aztán menni kellett a nagyobbakért is. Úgyhogy igyekeztem összekapni egy kicsit a házat, folyamatosan törölgetnem kell, folyamatosan pakolnom kell, mindig tele van a szennyes, mindig tele van a szárító, mindig tele van a mosogatógép és a mosogató, az asztal, folyamatos pakolás az életem,
de már amúgy hozzászoktam teljes mértékben, úgyhogy nem panaszként mondom, csak hát a videóban is azt látjátok, hogy egyfolytában pakolok, mosogatok, megint pakolok, megint mosogatok, de ez van. Ilyen egy háziasszony, egy otthon lévő anyuka élete. Én természetesen nem nevezném magam teljes mértékben ilyen otthon ülős anyukának, mert hogy soha nem ülök. Nagyon-nagyon ritkán szoktam így pihenni. Van olyan, hogy kinevezek 1-2 napot pihenő napnak, és ez soha nem a hétvége. Mert pont hétvégén van az, amikor nem igazán tudok pihenni, maximum úgy, hogyha elmegyünk valahova, és nincs előttem a sok tennivaló, akkor tudok kikapcsolódni. Egyébként meg mindig csinálni kell valamit, mert hétvégén kell ágyneműt mosni, a gyerekeknek az oviba, a csomó ruhát előkészíteni, tanulni velük, amit amúgy hétköznap is kell, úgyhogy folyamatos ugrabugra a mindennapom, meg az összes napom, de jó is ez, mert legalább formában tart. Közben meg itt láttátok, megsült a piskóta. Én bevallom nektek őszintén, hogy én nem tudtam tortát sütni nagyon-nagyon sokáig. Én Bebétől tanultam meg tortát sütni az ő videói alapján, és nem igazán szoktam a külsőségekre adni, legyen beburkolva, meg legyen neki egy egyszerű kinézete, de volt, hogy próbáltam az olasz vajkrémjét, nagyon-nagyon jól sikerült, tehát a recept az kifogástalan, tökéletes, viszont nem vagyok elég türelmes, hogy azzal pepecseljek, úgyhogy a belsejéhez én ilyen állati eredetű habtejszínt használtam, meg ugye túrós lett a krém, és került bele egy ilyen szamócás zselé, amit én keményítővel zselésítettem, ez nem látszott a videón. Van neki egy fekete erdő tortája, és én azt szerint már sütöttem a fekete erdő tortát, és most is például Lacikának az itthoni tortája az volt, és nagyon-nagyon finom, onnan vettem az ötletet, hogy most akkor nem megyből, hanem szamócából készítek egy ugyanolyan zselét, és azt mondják, hogy legalábbis azt mondták a gyerekeim, hogy nagyon-nagyon finom lett a torta, mert nyilván én nem ettem belőle, mert ugye elvitték az iskolába, és gondolom is, hogy finom lett, mert általában, amit az ő receptjei alapján csinálok, az mindig jó szokott lenni. Úgyhogy igen, ezt most mellékes információként mondtam el, de nagyon-nagyon jó, mert az ember tényleg képes bármit megtanulni, amit akar, elég egy icipici kézügyesség hozzá, gyakorlás kell hozzá, meg belefektetett idő, energia, meg hát nyilván pénz is, mert ha nem sikerül, akkor nyilván nem olyan az eredmény, de én azt mondom, hogy megéri, mert utána a sok év alatt megsütött torta, az visszahozza az árát, és hát most elég közhelyes, amit mondani fogok, de az otthoni, házilag sütött tortánál nincs finomabb, ez biztos. Itt meg már láthatjátok, hogy bezacskóztam a csicseri borsót. Na most az a kék szegélyű zacskó, az még a tavaly ősszel valamikor a Temuról rendeltem. Hát ezek voltak az utolsó, hogy ez volt az utolsó rendelésem a Temuról, és a jövőben nem is nagyon szándékozok a Temuról rendelni. Eléggé átgondoltam, nincs olyan jó minőségű, tehát amennyivel olcsóbb ez a tasak, szerintem annyival rosszabb, silányabb is a minősége, mint mondjuk a Zwilling tasakoknak. Én nem mondom, hogy nem fog bírni néhány használatot, de majd ezt az idő megmutatja, viszont biztos, hogy nem fogok még egyszer ilyet venni, mert viszont amit Zwilling tasakjaim vannak, azok már több éve, nem tudom most, hogy 2 vagy 3 éve vannak meg, és nagyon-nagyon szeretem őket. Volt már közülük is, amit sikerült a gyerekeimnek elszakítani. A simító zárat a magától, a tasaktól elszakították, így már használhatatlanná vált, de egyébként nagyon-nagyon szeretem. És hát itt láthattátok, hogy közben a csicseri borsóból került az aznap esti nyúlpörköltbe is, ami nem is igazán pörköltszerű lett, hanem inkább ilyen sült hús, de olyan finom volt, hogy el is fogyott az összes még aznap. Na ez már egy másik nap,
és szeretnék nektek mutatni, bocsi, de ez így van most itt összevágva, ilyen érdekességeket szerettem volna nektek tenni a videóba, hogy tudtok pillanatok alatt finom pizzát csinálni, ha nincs kedvetek dagasztani, meg órák hosszát várni, hát tortilla alapból. Ez egy hirtelen jött ötlet volt egyébként, de pont volt itthon még az általam sütött teljes körlésű tortilla alapokból, kivettem a fagyasztóból, és a serpenyőben csináltam ilyen kis vékony pizzákat, de annyira finomak lettek, hogy én biztos fogok máskor is ilyet csinálni, mert egy pillanat alatt megvan, nagyon-nagyon egyszerű, és mivel vékony tészta, ezért nyilván nem is hízlal annyira, meg hát tényleg nagyon egyszerű összedobni. Úgyhogy ajánlom nektek bátran, hogy próbáljátok ki. Aztán itt már megint egy következő nap, amikor is rákerült a sor végre az ágynemű húzat cserére, és képzeljétek el, mondok nektek valamit, bár kicserélgettem itt most az én párnámon is a húzatot, hát annyira nem lett volna szükségszerű, mert a párnám már jó ideje nem alszom, hanem csak így oldalra teszem, meg néha a kezemet támasztom rajta, mert volt egy időszak, hogy nagyon fájt a nyakam, meg a vállam, és hát a férjem helyre rakta nagyjából, de mert nem mondtam nektek, de egyébként ő masszőr is, és csontkovács is, és most félállásban ezzel is foglalkozik hivatalosan. Aztán mindenkinek sikerült a nyakát a helyére tenni, hát az enyémet nem tudja semmiféleképpen. Mondtam neki, hogy látod, milyen egy nyakas asszonyt sikerült feleségül venni. Na de a lényeg az, hogy valamennyit segített az én problémámon is, viszont azt tapasztaltam meg, hogy sokkal jobb a vállamnak meg a nyakamnak, hogyha csak azokon a kis bézs lapos párnákon fekszek, amit most itt díszpárnának használok, úgyhogy szerintem már vagy egy jó 2 vagy 3 hete nem alszok a magas memória habos párnán, és azóta nem is fáj a nyakam egyáltalán, úgyhogy nagyon-nagyon örülök. Aztán a hűtőnket teljes mértékben át akartam mosni. De ez nem jött össze, mert mire kipakoltam a hűtőnket, addigra rájöttem, hogy lassan indulnom kell a gyerekekért, úgyhogy egy ilyen gyors tűzoltó takarítást végeztem, törölgetést rajta, nem szedtem ki a polcokat meg a tárolókat a helyükről, hanem csak úgy benne, ahogy tudtam hozzáférni, úgy áttörölgettem, de már így is nagyon-nagyon ráfért, egy ennyi is, mert egyébként nagyon-nagyon durván össze volt benne dobálva minden, volt, amiből például befőttből 2 is meg volt bontva, vagy például megvágott zöldségek már 2 dobozban is voltak, és elfelejtettük, hogy már egyet megvágtunk, úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon sürgős volt már egy ilyen gyors takarítás, meg rendszerezés, úgyhogy nekiálltam ennek is. Nem tudom, hogy ti éreztetek már olyat, hogy az egyébként egy olyan dologban, amit szerettek, ha rendben van, meg szeretitek, ha rendszerezett, mégis annyira nehezetekre esik hozzáfogni és megcsinálni. Hát nekem elég sokszor van ilyen, és most egyébként így volt ezzel a hűtővel is, mert egészen az ünnep óta szerintem nem volt úgy normálisan rendbe rakva, és én azt hittem, hogy én ennek már sose fogok nekiállni, de aztán szerencsére a videó is egy kis löketet adott nekem ahhoz, hogy na most akkor fogjál bele, mert hát ezt a felvételt is bele akartad rakni a videóba, és ahogy ezt így mantráztam magamba, rájöttem, hogy hát de nem csak ezért akarom én ezt megcsinálni, hanem olyan jó érzés, amikor rend van benne. Úgyhogy nekifogtam, rendbe raktam, sokkal több hely lett benne, sokkal jobban elfogytak már így belőle a dolgok, mert nyilván, mire már szerkeztem ezt a videót, meg narrálom, addigra már szépen kis ürítettük a megmaradt dolgokat is, és azt terveztem, hogy addig nem is megyek nagy bevásárolni, ameddig teljes mértékben ki nem ürítjük a hűtőből az ilyen romlandó dolgokat, illetve átnéztem így a száraz élelmiszereinket is, és nagyon-nagyon szeretnék még tudatosabb lenni ezen a téren is, hogy olyan dolgokat, ami romlandó, azt ne halmozzuk fel, hanem tényleg csak annyit vegyünk meg, amennyit el is használunk a szavatossági idején belül, vagy míg meg nem romlik, úgyhogy nagyon-nagyon fontos ezt is szem előtt tartani, hiszen hát ezzel rengeteget lehet takarékoskodni, és a pazarlást azt kifejezetten nem szeretjük, úgyhogy hát odafigyelést igényel minden az életben, az biztos.
és a legapróbb, leghétköznapibb dolgok is, amikre az ember azt gondolja, hogy nem is kellene annyi figyelmet szentelni, vagy hogy nem is szentel annyi figyelmet, aztán tudatalatt mégiscsak ott van az, hogy erre is jobban oda kellene figyelni, meg arra is, de én bízom benne, hogy ezek után egy kicsit könnyebb lesz, és hát remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, meg az én kis elmélkedésem. Itt már végeztem addigra a konyhában, és le is zárnám ezt a videót. Találkozunk majd egy következőben, és légy szíves, ha tetszett a videóm, akkor mindenképpen dobjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogy a jövőben is értesüljetek a videóimról. Puszilok mindenkit! Sziasztok!